Tudományos és fantasztikus élményekre vágysz? Akkor csatold az öveket és légy be hozzánk a Parallaxisba! Üdvözlünk a Parallaxis univerzumban! Jó reggelt kívánok, ez itt valóban a Tilos Rádió, a 90,3 MHz-es frekvencia modulált sávon, benne pedig a Szokolébresztő című műsor, az űrös műsor, az én nevem Dr. MZ per X, vagyis Vince Miklós, és ebben a mai adásban, amely felvételről kerül sugárzásra, Bérci Szaniszlóval fogok beszélgetni, aki hát tényleg egy polihisztor, egy modern polihisztor, 1950-ben született, fizikusként, csillagászként végzett, jelenlegi munkahelye, hát most már ő nyugdíjas, de hát az LTTTK anyagfizika tanszékén nyugalmazott egyetemi docens és önkéntes tanár, a földtudomány kandidátusa. Beszélgetésünk témája pedig a holdkőzetek kutatása lesz, illetve az az érdekes tény, hogy Magyarországon is zajlik ilyen. Nos, hát itt ülünk az Eötvös Loránd Tudományegyetem természettudományi karának északi tömbjében, és hát egészen elképesztő dolog történt, itt egy páncélszekrényből előkerültek eredeti az Apollo űrhajósok által a Holdon gyűjtött holdkőzetek, és az apropója a mai beszélgetésünknek, amelyet Bérci Szaniszlóval fogok folytatni, hogy ezek a kőzetek bizony már 30 éve, sőt, valamivel több mint 30 éve kerültek ide, nem ebbe az épületbe, mert akkor ez az épület még nem is létezett, de Magyarországra egyenesen Houstonból a NASA-nak a holdi és bolygóközi anyagokat gyűjtő laboratóriumából. Hogyan kerültél kapcsolatba egyáltalán az űrkutatással, illetve a bolygóközi anyagok, a kozmikus anyagokkal, hiszen van itt egy kozmikus anyagokat vizsgáló űrkutató csoport, fontos felfedezések is születtek itt, de hogyan kezdődött mindez? Gimnazista koromban a szegedi csillagvizsgálóba jártam, indult egy szakkör, és amikor én gimnáziumban jártam 64-be, akkor kezdett érdekelni kimondottan a holdkutatás. Ott Márki-Zay Lajos vezette ezt a szakkört, és a Lajosnak voltak szép nyugati folyóiratai már akkor, National Geographic, Sky and Telescope, és abból állt a szakköri munka egyik része, hogy kiosztott ilyen cikkeket a diákoknak, és azok ilyen kis előadásokat tartottak belőle. Ugye hát egy gimnazista gyerek, az egy ilyennel szembesül, már meg a feladat is nagyon szép. És különleges cikkek voltak ezekben a folyóiratokban. Például akkor folyt már a Holdnak a térképezése 64-ben, ugye jusson eszünkbe, hogy 66-ban ment a Luna 9, meg a Surveyor, amelyik már azt tapogatta, hogy milyen a Hold felszíne, milyenek ott az anyagok. Tehát én akkor szembesültem azzal, hogy itt folyik a kutatás. Erről most nem is mondok többet, mert akkor az egész három különböző ilyen fázisa ennek a munkának, mert aztán a Szegedi Egyetemen kezdtem a fizikus szakot, Pesti Egyetemre átjöttem, itt lehetett még csillagászatra szakosodni, és végül a csillagászati tanszékre kerültem, amikor végeztem, egy új tantájnak, a planetológia tantájnak a oktatására, és én akkor szembesültem egy olyan érdekes lehetőséggel, ami a folyóiratnak a sorai között volt, de valamikor 77-ben egy olyan cikket találtam, amiben közölt a NASA, hogy ő készített ilyen készletet a diákság számára, az egyetem számára készített egy ilyen 12 vékony csiszolatból álló készletet, amit kőzettani módon lehet vizsgálni, majd arról is lehet szó, és készített egy korongot, abba be van öntve 6 minta, de ebből csinált 200-at, és ezeket középiskolákban köröztette 2-3 hetes kiküldéssel vissza, tehát nagy apparátus volt még a kezdetben erre. Ez volt a második fázis. Én is akkor írtam a NASA-nak 1977-ben a csillagászati tanszékről, hogy hát mi is egy egyetem vagyunk, mi is szeretnénk megkapni egy ilyen készletet. De visszaírta a NASA akkor, hogy hát ez még nem lehet, ugye hát tudjuk, ezek a vasfüggönyös idők voltak. De nyitva hagyta a kérdést,
Annyira, hogy amikor megtörtént a változás 90 után, akkor 92-ben járt itt egy NASA igazgató, Wesley Huntress, fölavatni egy kisbolygó adatközpontot a csillagvizsgálóba. És akkor a KFK-ba összehívott olyan embereknek függőbe lévő ügyük van a NASA-val, és én is jelentkeztem, hogy hát itt a NASA-nak ez a levele, és azt mondta, hogy jó van, rendben, akkor indult el tulajdonképpen az a folyamat, aminek eredményeként egy bizonyos könyvet lefordítottam, azt is ki kellett adni már, de a legfontosabb elindult az a folyamat, aminek a végén egy nemzetközi szerződés keretében az egyetem megkapta. És a harmadik fázis pedig az volt, amikor a Kubovics tanárúrral 1994-ben ténylegesen ezekbe a napokba, februárban indultunk, és márciusban értünk haza, tehát akkor elhoztuk először az első ilyen készletet. Most még egy kérdésre válaszolnék, mert aztán úgy is gondolom, külön futnak a szálak. Abban az időben, 92-ben alakult meg a Magyar Űrkutatási Iroda, és annak volt egy szabálya, hogy azok lettek űrkutató csoportok, ahol nemzetközi kapcsolatrendszerben végezték a vizsgálatokat, ez volt az egyik kritérium, kozmoszból begyűjtött adatokon. Na most ennek a két kritériumnak megfelelt az NASA holdkőzet, és ezzel, hogy így mondjam, automatikusan létrejött az az egység, amit kozmikus anyagokat vizsgáló űrkutató csoportnak nevezünk, de ez is két felsőbb szint tartozott, az egyik az egyetem, abban a pillanatban, amikor megkaptuk, akkor én megint a csillagászati tanszékhez tartoztam, de előtte tulajdonképpen a technika tanszéken voltam én már a 80-as évek idején, tehát tulajdonképpen teljes 80-as években vártuk, hogy így mondjam, a holdkőzeteket, és a végén a csillagászati tanszékre kaptam, de aztán a kőzettan tanszéken volt a tárolása. Tehát ezzel jött létre az űrkutató csoport, amit Kavicsnek hát neveztünk el, és mindenféle érdekes munka kapcsolódott a későbbiekben hozzá. Tehát ez az a három szál talán, amit itt kérdeztél, amire meg lehetett válaszolni, most röviden, tömören, dióhéjban. Könyv, amit említettél, hogy az is a része volt ennek a egyességnek, hogy azt meg kellett írni, azt szerintem nekem megvan, ugye az a címe, hogy Holdkőzetek, igaz? És lényegében pontosan ennek a kőzet készletnek, ami most itt van előttünk, ennek a kísérő kiadványa, mert ott fényképekkel is lehet látni, hogy képeket ezekről a vékony csiszolatokról, és egészen döbbenetes, mondom a hallgatóknak, most itt előttünk van, itt van például ez az emlegetett korong, a középiskolások számára készített korong, itt például az a nevezetes narancssárga por is látszik, amit az Apollo 17-en gyűjtött össze, az egyetlen olyan űrhajós, aki járt a Holdon, és geológus volt, Harrison Schmitt. Ott az elején azt hitte, hogy ez a holdi vulkanizmusnak valamiféle egyértelmű bizonyítéka, majd mindjárt megkérdezlek arról is, hogy ezzel most mi a helyzet. Vissza is adom a kőzet mintákat, amik eddig itt voltak a kezemben. Hát azért tényleg hátborzongató ez az egész, hogy még mindig nem nagyon tudok napirendre térni. Annak ellenére, hogy én már ezeket többször láttam, tehát mindig lenyűgöző dolog, hogy itt vannak ezek az eredeti holdkőzet minták. És most már, hogy így nagyjából értem ennek a csoportnak a történetét, azért konkrétan még arról kérdeznélek, hogy amikor elmentetek Amerikába, hogy hazahozzátok ezeket a mintákat, az így hogyan történt? Tehát hogy kell egy ilyen átadás-átvételt elképzelni? Ami ugye ezek szerint éppen, ahogy mondtad, 30 évvel ezelőtt történt. Hát ez azért volt nagyon érdekes, mert én ugye Szegedről azért jöttem át Budapestre, hogy csillagász lehessek, de másodévről másodévre jöttem át, tehát bizonyos tantárgyakat elfogadtattam, de ha keletkező szabad időben, meg akkor szabadabb volt az egyetem, váltottam hozzá a kőzettan, ásványtan, geokémia, és a Szádecki professzorral, és a Kubovics professzorral akkor is kerültem kapcsolatba, mint diák. És aztán ő akkor 92-ben a Mádl miniszter úr, szintén az egyetemről került, ő meghívta őt a felsőoktatási helyettes államtitkári munkakörbe, és akkor őt kértem meg arra, hogy hát ugye végül is nyilván egy kis anyagi háttér mégis a minisztériumban hamarabb adódik, hogy nincs kedve eljönni a holdkőzetekért Amerikába, és akkor hát a Kubovics tanár is ilyen értelemben, hogy mondjam, bekapcsolódott, hát a sok hivatali ügy mellett,
hogy de, szívesen csak szervezzem meg az utat, és a többi, és akkor most jutunk el oda, hogy hogy történt ez a houstoni átadás. Tehát először meg kellett kötni egy nemzetközi egyezményt, amit ugye, hát mégiscsak a beosztása súlyával a helyettes államtitkár írja alá a legmagasabb helyen, akkor annál már csak egy magasabb hely lehetett volna, amiért lefordítottuk románra is, hogyha a romániai kollégák mennek el érte, mert ott az államelnök volt, a Constantinescu államelnök geológus volt. Tehát ugye azért a nasánál is számít, hogy milyen szintre helyezik ezt az ajándékot, mert tulajdonképpen ez egy ajándék lehetőség, hogy 30 évig kölcsön itt van, mert ugye ez az Egyesült Államok kormányának a tulajdona, és a mi feladatunk nincs pénzfizetés, vagy valami, őrizni kell, és használni az oktatásban. És hát ezt pedig mindenütt jól meg lehetett csinálni. Hát sajnos az nem adódott aztán, de megvan ez a kötet. Én mindig viszek magammal, mint valami kis idézőben diplomácia ajándékot, hogyha megyek Erdélybe, hát ha valahol, hát mégiscsak az is számít, hogy románul is olvasható ez a könyv. Aztán ki tudja, hogy milyen irányt vesznek a dolgok. Tehát a Kovács tanárúrral mentem el, előtte még egy-két geológiai és diplomácia helyet meglátogattuk, ahol egyetemi kollégák vannak, nem tudom, Észak-Karolinában, akkor elmentünk a vulkánt megnézni, akkor tört ki nemrégiben a Szent Helén vulkán, stb. És aztán elmentünk Huntsville-be, ahol előző évben én voltam űrtáborban, hogy megnézzünk különböző nagyon jó kísérleteket. Hát ugye azért mégiscsak a felsőoktatást is képviselte, hogy ilyet is lásson, és akkor az utolsó állomás volt Houston, ahol a Johnson űrközpontban van ez a kozmikus anyaglaboratórium. Az is egy nagy élmény volt, ahogy ugye az ember mindenféle ruhákba beöltözve, sisakkal, stb. Ebbe a laboratóriumba akkor belátogathatott, ahol ezeket az előkészítéseket, méréseket végezték, tehát még egy plusz élmény is járult hozzá, és aztán a út végét jelentette az, hogy egy ládikában, az most nincs itt, megkaptuk a diplomácia ajándékot, és hát ezt végül is hazahoztuk, megindult itthon a munka, holdkőzet előadások voltak, holdkőzet klub volt, a szimmetriával összekötve ott a nagyon szép épület volt, a régi ásványtani tanszék, annak a könyvtárában voltak ezek a találkozók, és megkezdődhetett az a munka, aminek a folyamán például az egyik első korai lépés volt, amikor mi is részt vehettünk a minden évben megrendezett hold és planetáris konferencián Houstonban, ahova aztán többek is egyre többen bekapcsolódtak a magyarországi kutatók közül. Például Varga István, ő egy ipari ember volt, de nagyon érdeklődő volt. Kijött velünk az első ilyen NASA konferenciára, azt hiszem ez 97-ben volt. Akkor kezdtük el, aztán ez tavasszal volt, ősszel kezdtük el építeni a Humboldt. Tehát egyszerűen állandóan bővült. Az egyik ilyen, hát tulajdonképpen azt is lehet mondani, hogy ezek a konferenciák az érdekesek, mert ott számoltunk be a munkáinkról, az eredményeinkről. Tehát itt az elmúlt, mit tudom én, 15 év, 20 év alatt legalább 200-300 ilyen munka közlemény jelent meg a NASA konferenciának a listáján. Már másodszor került szóba, és a hallgatóknak szerintem ezt nem árt tisztázni, hogy mi is ez a Humveyor, ugye ez egy oktatási célú űrszonda modell tulajdonképpen, ami tényleg egyetemistákkal és aztán későbbi verziókban már középiskolásokkal is együtt lehet fejleszteni, ami egészen nagy, tehát ez egy iszonyatosan előremutató tanítási módszer volt, mondhatni, hogy interaktív, hiszen tényleg hogyan tanul a gyerek? Hát a legjobban akkor, hogyha ő maga készít el valamit, és itt tényleg először itt az ELTE-n, éppen az általad vezetett csoportban, ugye a 90-es években már lehetőséget kaphattak arra az emberek, hogy megnézzék, hogy hogyan kell egy űrszondát építeni, hogy annak működnie kell valahol, kell, hogy legyen neki energiája, kell, hogy legyen rajta valami mérőműszer. Tehát, hogy ez egy olyasmi, amit egyébként a két adásunkkal ezelőtti Kenset versenyben most gimnazisták is tanulhatnak, hogy hogyan kell lényegében egy majdnem űreszközt megépíteni. Hát ez itt már, itt a Humveyorral kapcsán, az már megvalósult lényegében 30 éve szinte. És a Humveyor, az persze, ahogy a neve is engedi sejtetni, ez az amerikai Surveyor űrszondáknak a
a háromlábú, egyszerű vászszerkezetű, ilyen tetraéderes konstrukciójára épülő dolog. De a kérdés az, hogy ez a te saját ötleted volt, hogy így kell tanítani ezt a bolygófelszíni kutatást? Ez itt is sok szálon futott a cselekmény, és visszanyúlik a 60-as évekre, amikor én, mint gimnazista diák, leveleztem különböző űrkutatókkal. Holtérképeket, geológiai térképeket gyűjtöttem, és azt hiszem, hogy 68-69-ben, éppen amikor katona voltam, akkoriban leveleztem Shoemakerrel, aki egy ilyen nagyon neves űrkutató volt. Hát én is onnan tudtam, ezekben Skyan Telescope-ból néztem ki a címeket, és ő megküldte a szörvejöröknek, a sikereseknek, ugye az 1-es, a 3-as, az 5-ös, 6-os és a 7-es volt sikeres, ezeknek a kutatási anyagát a Kalifornia Egyetemről. És ebben nagyon szép képanyag, ábraanyag, stb. Mérések voltak úgy leírva, hogy 30 évvel azután, hogy ezeket megkaptam, és itt jön be a másik szál, hogy akkor éppen, hát ugye ilyen az úrútjai kifürkészhetetlenek, akkor a technika tanszéken dolgoztam, és ott pedig éppen ez volt a cél, hogy ezzel a technika tárgyal a diákságnak mozgassuk meg a serénységét, aktivitását abba, hogy kézileg is, de gondolatban is újat hozzon létre. Most ott akkor összejöttek az események, mert akkoriban valahol olvastam, hogy egy egri mérnök csapat, egy mikrokontroll, két vagy négy mikrokontrollerből álló készletet, robotikai alapkészletet megvásárolhatóvá tett. Ez is az első ilyen pályázatok egyike volt, és ennek a segítségével most a technika tanszéken pedig különböző típusú, hát hogy mondjam, kutatók és fejlesztési témák voltak. Az egyik volt egy ilyen kis interfész, ami a felületen dolgozó lehetőség és a számítógéphez való illesztést szolgálta. Tehát ott nagyon sok lehetőség adva volt arra, és akkor jött az ötlet, hogy hát miért ne lehetne ezt kicsiben megcsinálni, azzal a célja, hogy minden egyes lépésével a diák tanul. Ha azt tanulja, hogy milyen környezetben van, akkor a felszíni geológiát olvasgatja. Ha azon gondolkozik, hogy milyen energiaellátás, hogy mozog a napelem, hogy mi kell rá, ilyen kaparókar volt, egy ilyen teleszkópikus kar. Ugye mindenki gondoljon sorba kapcsolva 5-6 ollót, ugye mindig a két végénél, amit, hogyha kinyitunk, akkor ugye összehúz. Amikor kinyitjuk az ollót, akkor összehúzódik, és akkor rá van kicsinyítve az a bizonyos kaparókar az űrszondára. De ha elkezdjük kinyitni úgy hosszába, tehát az ollók összecsukódnak, de a kar kinyúlik, akkor pedig egész messzire, 1-2 méterre is elnyúlt ugye a hold felszínén. Tehát ezzel lehet manipulálni, kaparni, stb. És ez meg lehetett csinálni kicsibe, Nürnbergi ollónak is nevezik. Ez azt hiszem, hogy a Surveyor 3-ról lett lemintázva. Már csak az is a 3 az érdekes, mert csak ezen volt meg a 7-esen ez a teleszkopikus kar, majd a mellé szállt le az Apollo 12. Tehát ők még vissza tudták hozni, és itt jön a másik bűszer, a televíziós kamera. Az első kamera, ami volt, az úgy olyan kicsit súlyosabb volt, nem ezek a pici parányi kamerák, mint ma. Tehát ezt úgy lehetett működtetni, hogy fölé lehetett helyezni egy tükröt, hogyha függőlegesen fölfele néz a kamera, és fölé van egy tükör feldén téve, akkor az mint egy periszkópba bevetíti a táját a kamerába, és hogyha mozgatom, bólintó mozgásra mozgatom, akkor emelem, süllyeztem a horizontját annak a képnek, amit látok. Ha pedig egy függőleges tenger körül viszem körbe ezt a tükröt, akkor pedig oldalvárt mozgatom is néz. Tehát magyarul a tájat be lehetett tükrözni, ez rajta volt a Surveyor-ön, és ezt meg tudtuk valósítani. Milyen szép feladat volt, két motor mozgással a kamerát lehetett üzembe helyezni, és két motor mozgással a karnál a kibecsukást meg a fölleemelést. Tehát minden, ezt a két nagy manipulációs valamit rá tudtuk kicsinyíteni, és akkor a kollégákat megcsinálták a programozást. Olyan diákok jöttek, a Tóth Szabolcs, ugye a Szegedről, meg a Diósi Tamás Komáromból, akik ma addig is építettek robotokat,
a nagynényének épített. Gimnazista korában, tehát nagyon jó diáksági közreműködés volt, úgyhogy ideális volt a környezet arra, hogy a diákság is részt vegyen, a technika tanszék célja is megvalósuljon. Hát tényleg, mikor kiköltöztünk ide, 1998-ban ide a Lágymányosi kampuszra, akkor ott egész szép labor lehetőségünk volt a 7. emeleten, és ezek mind-mind akkor történt ez, hogy még az internetről is manipulálhatóvá tettük a Honvejorra. Hát igen, és akkor még azt tegyük hozzá, hogy utána meg lett Honvejor 2, 3, nem is tudom mennyi, több más intézmény is követte a példát. Legutóbb egy doktori védésen voltam, tavaly előtt, amikor Hudoba György, aki például Fehérváron gimnazistákkal épített egy Honvejor változatot. Igazán fejlettek volt a 2-es meg a 4-es. Hát legalábbis ezzel indult a 2-eset, a Pécsi Egyetemen Hegyi Sándor készített, ez volt a Honvejor 2, és a Honvejor 4-et csinált a Hudoba György itt Székesfehérváron, és ez az érdekes, mert aztán ő a doktoriában a Honvejor 4-nek nagyon sok oldalú, még a szaharai sivatagba is kivitték, mint modelleszközt, egy ilyen Ausztriában szervezett expedíció keretében, de az ő diákja megcsinálta a Honvejor 16-ot, hát ha oda tennék a kész terméket a karácsonyfa alá, biztos, hogy megvennék ilyen módosabb szülők. Hát micsoda játék az, amin több ilyen, hát ugye most már a zsebtelefonokban is van 4, 5, 6, 8, 10 mérés lehetőség, de az a környezetet méri. Tehát én igazából azt csodálom, hogy még nem fedőzték föl maguknak az ilyen környezettel foglalkozó, hogy mondjam, akármilyen ipari vagy oktatási egységek, hogy ebben milyen környezetvizsgálati lehetőség van, hogy az én adataimat ott a földeken kiméri a Honvejor 128-as. Egy huszárvágással akkor most rögtön vissza is kapcsolódnék ahhoz, hogy a hallgatók tudományos érdeklődését is kielégítsük a Holdhoz és a Hold keletkezéséhez, mert hát ugye az Apollo programnak talán szerintem a legnagyobb tudományos eredménye, hogy ma már érteni véljük nagyjából azt, hogy hogyan keletkezett a Hold, milyen korszakok voltak. Ugye azelőtt lehetett látni a Holdat kívülről, lehetett látni, hogy melyik azok a mely területek keletkeztek később, mint mások, mert mondjuk kevesebb rajta a kráter, akkor nyilván ez egy fiatalabb terület, de hogy ezekhez konkrétan fizikailag mérhető korokat lehetett hozzátársítani, és itt kirajzolódott a Hold egy keletkezés története, meg hogy végül is Talán ugye pont került arra a vitára, hogy igazából a holdkráterek micsodák, ugye emlékezhetünk, vagy hát én nem, mert nem éltem akkor, de te bizonyára emlékszel arra, hogy a 60-as években óriási viták tárgyát képezte, hogy azok vulkáni kúpok, vagy becsapódásos kráterek. Épp az említett levelező társad, a Gene Shoemaker volt a becsapódásos elméletnek egy nagy úttörője, de hát akkor nagyon sokan Szovjetunióban is, meg Amerikában is még azt mondták, hogy igazából a holdkráterekre nézve mi nagy vulkáni kúpokat látunk, de most már azóta, hogy ez a 12 űrhajós megjárta a Holdat, és hazahozott, nem tudom, több száz kilogramnyi holdközet, mint tehát, amiből itt látunk egy kis adagot itt ezen az asztalon, azóta úgy nagyjából tisztult a kép. Tehát azt kérdezném most tőled, hogy hogyan mesélhető el, persze órákat lehetne róla beszélni, de úgy nagyon röviden a hallgatóknak, hogy mit tudunk arról, hogy hogyan került oda a Hold, hogy alakult ki, és mi az, amit az Apollo program hatására tanultunk meg mindenről. Azért követném a történelmi utat, mert az jobban kifejezi azt, hogy mi a megismerés útja. Azt a vitát, amit említettél, hogy magmás keletkezésű-e a kráter, tehát vulkáni keletkezése, vagy pedig becsapódásos. Lényegében a Hold felszínek a térképezése már korábban jól eldöntötte, csak ugye ezeknek a megismeréséhez szükség volt például ezekre a Hold térképekre, geológiai térképekre, amiket ott Flagstaffba, Arizonába a Shoemaker vezette csoport végül is elkészített. Én több közleményt kaptam Don Wilhelmstől, aki szintén ott dolgozott, és ő nagyon jó ilyen, ugye az US Geological, szóval a geológiai szolgálat által kiadott közlemények, füzetekből
tanultam meg tulajdonképpen a klasszikus földi földtant is, mert ebből csak az alapelvek a fontosak, és azok ott mind szerepeltek az elején, ezek a Steno törvények, hogy a légitest felszíne az nem véletlenszerű, de nem is homogén, hanem meghatározott blokkokra, egységekre bontható, ezek lényegében horizontálisan, tehát a sík mentén rendeződnek el, mert ezen a gravitáció szétlapítja. És ez a térképezés egyik alapelve, a másik ez zárványok bezárása, az majd később a közettanba jön. Ennek alapján meg kell figyelni a felszínt, körvonalazni kell azokat az egységeket, amik homogénnek tűnnek, egyveretűnek, egykeletkezésűnek, és akkor a Föld felszínét borító fényképet végül is ilyen foltokkal kell helyettesíteni, ami megmutatja, hogy az a területi egység, tehát például egy kráter. Egy kráteren látszik az, hogy mint egy lepény, mint egy palacsinta szétterült az anyag, persze a szélén vékonyabb, és a belsejében már nagyon rusztikus, ahogy ugye látják, mindenki elképzel egy krátert. Van egy központi csúcs, akkor van egy belső síkság, és van egy nagyon érdes külső gyűrű, és ez uralkodik a holdi kráter esetében, amit azonban kifelé egy egyre lankásabb lejtő, sugársávos, sugarasan mintázott, kidobott takaró képvisel, és ez a kidobott takaró mutatja azt, hogy belülről kifelé történt az anyagmozgás, más anyagmozgások is megfigyeltük, de ez a döntő. Na most, hogyha 100 ilyen krátert valaki, de nem kell annyit föltérképez, az rögtön tudja, hogy ez nem vulkáni eredetű, mert abban semmi se hasonlít a vulkánra. A vulkánnak csak egy kürtője van, de az is egészen más, mint ezekben az esetekben volt. Az, hogy valami vulkanikus eredet találtak ilyeneket, hát a kínaiak most álltak el a Rümker plató vidékén, és ott onnan mintát a Csenge űrszondával öttel, de ez, hogy ezek, ezt a vitát, ezt rögtön eldöntötte viszonylag, már a rangerek, ugye a 60-as évek közepén, ugye oda zuhantak az Alfonsus kráter mellé például, és végig közvetítették a bezuhanáskor a tévéképeket, tehát villámgyorsan 10 000 felvétel ott született arról a területről. Tehát a vita ebből a szempontból eldőlt. Na most nézzük ennek a következményét, mert végül is abból, hogy milyen hold felszíne, a nagy körkörös szerkezetek, azok szintén becsapódással keletkeztek, hiszen ilyen hatalmas szimmetriát, hogy sugarasan nem tudok irányt kijelölni, hogy kör az ugye nem tüntet föl körbe. Mindegyik egyenrangú, hogyha veszek egy körpontot, az mindegyik egyenrangú. Tehát ilyen hatalmas szimmetriát csak pontszerű egyetlen esemény tud létrehozni, és ez pedig a becsapódás. Most azért is érdekes ez a becsapódás, mert ennek a segítségével kezdték először sorba rendezni a felszínen lévő réteget. Az első persze ez az egymásra terülés volt. Kiválasztottak egy területet, ahol egy becsapódási hatalmas körkörös medence is megtalálható volt, de annak rátelepült rétege is megfigyeltők voltak. Például a Mare Imbrium, az esők tengere, hogyha ránézünk a Holdra, a Holdnak ez a bal szeme, ez egy nagyon éles, hegyes a holdi Apennének vonulatával, amit persze követ a holdi Kárpátok, meg Alpok, meg Kaukázus azon a vidéken, de lényegében azon a peremvidéken, ide tált le később az Apollo 15, a Hedliárok mentén, ott megfigyelhető az, hogy a kidobott takaró lankásan lejt, hát dél-keleti irányba, hogy így mondjam, a holdnak a középpontja felé, de belül lávasíkság tölti ki. Tehát lehetett tudni, hogy mi van a leveses tálba, leves van. Hát nyilván, amikor ez olvadék állapotban szétterült így rétegesen. Igen ám, de ez azért érdekes ez a terület, mert erre a láva rétegre, a síkságra újabb becsapódások történtek. Az egyik becsapódás, ez volt a mintaterület egyébként, az Eratosztenész kráter, az a hegyvidékre is, az Apenninekre is rátelepült, de rátelepült a sugársáv rendszerre már legalábbis a maga a kráter és a kráter közeli kidobott takaró erre a lávasíkságra is. Na de ott van még egy becsapódás, amit mindenki ismer, ez a Copernicus kráter, ez a bal oldalon szép sugaras kráter a holdi egyenlítő vidékén. Ez a Copernicus kráter pedig az Eratosztenészre is, a lávasíkságra is, és a Apenninekre is, tehát mind a négy korábbi egységre. Azért mondom ezeket a krátereket, meg a neveket,
Mert ezek adták, ezek lettek a névadói a holdi nagy korszakoknak, mert ugye először preimbrium, imbrium előtti, a nagy becsapódás előtti korszaknak nevezték el, például a kidobott takaró, az valahogy úgy kapcsolódik ehhez, hogyha az alól előbukkan még kráter, az nyilván a kidobott takaró előtti kráter, de nem ez a lényeges. Utána Oceanus Procellarum, ami kitölti az a láva síkság, ez rátelepül erre a becsapódásra. Utána az Eratosztenészi kor, ami az Eratosztenész kráter, és utána jön a Kopernikusz kráter. Ezt így, ha elmondja az ember, hát úgy nagyjából sorba rakja, jó, hát ezek jönnek egymás után 1 milliárd éve. Nem. Ehhez kellett a holdi kőzetminta, hogy be tudják mutatni, hogy melyik milyen hosszú. Mert az Imbrium medencének a becsapódása, az gyakorlatilag mondjuk 4 milliárd, 4,2, tehát ez a hold kora, 4 milliárd évesek a többi nagy becsapódások is, tehát egy korszakot jelölnek ki, de a bennük lévő lávasíkság az 3,1 milliárd évig eltart, tehát majdnem 1 milliárd éven át rétegződtek ezek a lávák. Ezzel szemben, ugye, 3,1-től egészen 1 milliárd évvel ezelőtt, tehát 2 milliárd éven át tartott az Eratosztenészi korszak, azok a kráterek, aminek már nem látszik a kidobott takarója, és kb. 1 milliárd éves a Kopernikuszi kor, tehát a nagyon friss, nagyon fiatal és szép sugársávos, mint a Tihó, ami látszik szintén a látható oldalon, ezeknek a kora. Tehát nem olyan egyenletes, mint ahogy az ember gondolná. Na, ezzel megillusztráltam azt, hogy igenis szükség van arra, hogy a térképezés az a pályáról, mint a lunar orbiterek föltérképezze, geológiai térképek így készültek, de utána szükséges az is, hogy leszálljanak az űrhajósok, vagy a robotok, és hozzanak kőzetmintát, és a rajtuk elvégezhető kormeghatározással most már tényleg úgy szoktam mondani, az óránkhoz igazítsuk, tehát az a rendszerhez, amit itt használunk a Földön, mert itt össze vannak kapcsolva ezek a különböző időmérési módok, hát a Holdon addig nem voltak, amíg ez a rész nem volt meg. És most lehet, hogy majd még beszélgetünk a holdkőzetekről, de csak megemlítem, hogy vulkáni eredetű, ténylegesen ez a narancsszínű talaj, de ez valami láva szökőkút, ami spricceli ki a lávát, és az kicsi cseppecskékben lehullik a földre. Azok a cseppek, amik fölfelé szálltak, azok hosszú ideig benne voltak abban a meleg kitörő láva árhosszú, akkor gázfelhőbe, tehát ott lassabban hűltek le a cseppecskék, azok pedig, amik oldalra röpültek, azok esetleg rögtön kihűltek. Magyarul ezek lettek azok az üvegek, amik szép sárgák, és azok az üvegcseppek, amik feketék benne, azok pedig fölfelé repültek, mert ugye ez egy kicsi olvadékgömböcske. Abba elkezdődik a kristályosodás. Ahogy hűl a gömböcske, úgy egyre inkább elkezdenek az első ásványok kikristályosodni, amik történetesen vasoxid ásványok, vastitánoxid ásványok. És ezektől a kis parányi nanokristálykáktól, mikrokristálykáktól, ugye mekkora egy ilyen cseppecske? Mondjuk 50 mikrométeres. Hát ugye az bele lehet tenni a 30 mikrométeres vékony csiszolatba, hogy leg lehet skalpolni, valahogy lecsiszolódik, hogy áttetsző lehessen, azért is ez egy nagyon régi, bevált módszer a kőzetek vizsgálatára, azért csodálatos ez a készlet, mert ilyet az ember nagyon sokat ismer a földi geológiai kutatásból. Na de a Holdról, hát ez az érdekes benne. Tehát igazából Harrison Smith a kézzel fogható bizonyítékát hozta ennek a láva működésnek, ami persze indirekt módon a kőzetté lehűlt és kikristályosodott bazaltokon is nyomon követhető, mert hiszen annak is éppen az az érdekessége, hogy a kristályosodás menetét rekonstruálni lehet. Az is egyébként egy érdekes, friss eredmény, nem, hát nekem friss, de néhány éves, hogy az Apollo 14 a Framauro vidékéről, amikor elhozták azt a legnagyobb méretű holdkőzetet, amit talán Big Bertának, vagy Nagy Bertának, vagy valami ilyen módon hívnak, hogy az egy breccsa, vagyis egy olyan kőzet, ahol különböző más kőzetekből van így összecementálódva, összecementeződve, és hogy azt olvastam egy cikkben, hogy kimutatták, hogy annak az egyik darabja, az egy ősi földkőzet,
mert hogy ugye a becsapódások a földet is érték, a földről is repült ki anyag, ez nem nulla valószínűséggel eltalálta a holdat, tehát a földről érkező kőzetanyagot találtak a holdon, és ilyen módon azt állítják ennek a cikknek a szerzői, ami a Scientific Reports-ban jelent meg, tehát nem a Kacsa magazinban, hanem mégiscsak egy tudományos újságban, hogy ilyen módon a legöregebb ismert földi kőzet mintát, ezt ilyen módon a Holdról kaptuk vissza. Na itt jön az én kérdésem, mert én viszont a fordítottja vagyok ennek, mert nekem is, képzeld el, hogy nekem is van otthon Hold kőzetem, büszkén állíthatom, csak azt persze nem az Apollo űrhajósok gyűjtötték, hanem a Szaharában szedték össze, hiszen a Holdról is érkeznek becsapódások által kiütött kőzetdarabok, és lepottyannak a Földre. Na most én azt szeretném megérteni, hogy itt ez a, hogy például mind a két sztoriban, a Földről a Holdra repült ősi kőzet, meg a Holdról a Földre repült ősi kőzet esetében, hogy itt van egy ilyen anyagcsere lényegében a naprendszer égi testé között, hogy hogyan lehet megállapítani, mi az az új lenyomat, ami alapján például az én holdi meteorit darabomról meg tudták állapítani, hogy ez a Holdról jött. Hogyan lehet azonosítani akár egy meteoritnak, akár más naprendszerbeli kis törmeléknek az eredetét? Ez azért nagyon jó kérdés, mert ez megint visszavisz egy korai fejleményre, amikor a Szádecki professzornak a ciklicitás szimpóziumai voltak az akadémián, akkor én egy olyan típusú előadást tartottam, aztán írtam meg cikkbe, hogy az anyag szerkezete milyen? Sok emeletes. És ezért jó, hogy most eddig már el tudtuk mesélni azt, hogy az égítés léptéken hogy fogom meg az anyagokat ezekkel a rétegekkel, akkor ha leszállok a felszínre a kézi példány mintával, akkor a vékony csiszolat az föltárja az ásványos szerkezetet. Lehet tovább menni a különböző ásványokat röntgensugárral, meg lehet pontosan határozni, de egészen lemehetünk az anyag szerveződésnek erről az atomi molekuláris szintjéről az atom magokig, amiken mérik például a kormeghatározást, vagy mérik a különböző olvadási folyamatokat. Például a parciális olvadás, ami létrehozta ugye a hold köpenyéből az a bazaltot, ami a felszínre ömlött, ez úgy lehet megállapítani, hogy bizonyos anyagok szétválnak, a ritka földfém tartalom például az olvadékba megy át. Tehát ott százszor annyi ritka földfém van most durván becsülve, mint amennyi az ott maradt kőzetben van, és ezt, mint valami spektrumképet, ugye egyszerűen összehasonlítjuk a ritka földfémet magában a bazaltban, vagy pedig a maradék kőzetben. Miért érdekes tehát ez? Hogy azt a szerkezeti hierarchiát, a szerkezeti lépcsősort állandóan egybe kell tekinteni, és egybe kell vizsgálni, és itt akkor megjön a válasz arra is, hogy a különböző más égitesteknek a darabját úgy lehet hasonlítani, összehasonlítani, hogy a szövet a kézi példánytól, tehát a behulló meteorittől, az abban lévő szövet szerkezet típusokon át, az ő kisebb egységek szövet szerkezetén, kémiáján, bezárt mintázata alapján, egészen le az atommagig, mindegyik annak az egységnek a belső történetét viszi magával. Hát ez alapján készült tulajdonképpen az a munkánk is, amit Polgári Mártával és Gyolai Ildikóval csináltunk a marsi meteoritek vizsgálatáról, mert hiszen a kőzet minta, amit megvizsgálunk, az ugye marsi eredetű. De ami benne van a rendszer szerkezet, az mint egy egymásba ágyazott szerkezet ugyanannak a történetnek a lépéseit hordozza. Tehát ez a újszerű, modern, hogy mondjam, anyagvizsgált szemlélet, hogy egybe kell nézni több emeleten, több hierarchia szinten a méréseket, és azoknak illeszkednie kell. A benne lévő szerves anyag, az élet nyomait találom fel benne, a hozzá kapcsolódó izotóp elváltozás, hogyha megint ezeket vizsgálom. Tehát minél lejjebb megyek, persze annál kisebb egységnek a belső történetét látom, de ez az, ami alapján a breccsából az egyes szereplőket azonosítani lehet. Egyébként ezt még a földi régészetben is használják. A Szakmány György kolléga szervezte ezt a, most nem tudom pontosan mi ennek a kerámometria, vagy valami ehhez hasonló. Nem itt már öregszik az ember minden az eszébe, de a beágyazottság az egy lényeges összetevője az anyagvizsgálatnak.
Én emlékszem arra a korra, amikor már megtörténtek a nagy vizsgálatok, akkor utólag azt mondták, hogy na most már előlépnek a breccsák. Mert elvileg a breccsákba, ahol túlsó oldaláról származó anyag is bele tartozhat, bele röpülhet, hiszen egy nagy becsapódás az egész holdon szétterítette annak idején a törmelékanyagokat. A másik pedig ugye végül is az antarktiszi kutatás azért is, az is fölmerült az előbb. A japánoknak hamarabb volt meteoritikusan földre érkezett holdkőzetjük, mint az amerikaiaknak. Miért? Azért, mert a japánok már a 70-es években megindították, hát egy kimondott a 69-ben, amikor az amerikaiak leszálltak a holdra, akkor a japánok leszálltak az Antarktiszra. Igen, de miért szálltak le? Azért, mert ott láttak 9 fekete nagy kőzet mintát sötét lenni, hát begyűjtötték, azt gondolta, hát ez biztos egy hullás, és akkor különböző darabjai. Nem. Mindegyik különbözőnek mutatkozott, és akkor rájöttek, hogy de jó Isten, hát itt egy olyan mechanizmus föltani folyamat van, ami fölhalmozza a meteoriteket, és ezek kiülnek a felszínre. Janai Keizo, Janai volt ennek a csoportnak a vezetője, és egy modellt szépen bemutattak arra nézve, hogy ez hogy történhet meg. Hát úgy, hogy a parti hegység felé ugye ez a jégmező lassan áramlik, és akkor a domborzatnak a kiemelkedései, mint torlatokat megállítják, de ez akkor is megtörténik, ami ott, hogy ugye mindig kopik a felszíne a jégrétegnek, párolog. Na de hát a vas meg kő nem fog elpárologni, tehát az, ami fölülete elpárolog, az kiül, meghagyja maradéknak a vas kőzet meteorit darabokat, és ezzel a mechanizmussal, nem tudom, talán már 20 000 meteorit is gyűjtöttek, aztán meghívták az amerikaiak, azok voltak közös gyűjtések, vagy nem, az amerikaiak hívták meg a japánokat, mert az Alan Hills 77005, na és az amerikaiak 84-ben találtak egy olyan mintát, amiről látták, hát ez olyan, mint a mi holdkőzeteink, amiket hoztak az űrhajósok, és akkor innentől kezdve már a japánok is le tudták írni azt, hogy az ő mintáik is holdi eredetűek, mert szóval aztán fej-fej mellett ott folyik a küzdelem. Na most itt ne menjünk tovább, mert ha már az 1984-es Alan Hill-i gyűjtést említetted, akkor természetesen nem tudjuk nem szóba hozni az ALH84001-et, ami nyilván a leghíresebb marsi meteorit, amelyben ugye 1996-ban azt állították, hogy életnyomokat találtak, és ez nagyban fel is gyorsította a Marsnak az űrszondás kutatását. Hiszen ugye ezt mondjuk el a hallgató kedvéért, hogy a Marsról még csak kizárólag meteoritek formájában van kőzetünk, az még mindig a jövő zenéje, várhatóan olyan 10 év múlva kerül rá sor, hogy egy űrszonda tényleg dokumentáltan egy helyről felvegyen egy kődarabot, és visszahozza a Földre a Marsról. Tehát olyan eddig, mindeddig még nem volt. Na de, szóval itt volt ez a nagy bejelentés, a potenciális mikroorganizmus, vagy nanobaktérium fosszíliákról és egyebekről. Maga Bill Clinton elnök tette meg a bejelentést szokatlan módon a Fehérházban. Én erre nagyon emlékszem, 11 éves voltam akkor, ez nagyon beleégett ez a tudatomba, akkoriban kezdett érdekelni az űrkutatás. Na de, nálatok is a kozmikus anyagokat vizsgáló űrkutató csoportban van bizony antarktiszi marsi eredetű meteorit. Egy korábbi 77-es japán gyűjtésből például vannak csiszolatok, és abban bizony 2-3 évvel ezelőtt írtatok egy cikket az emlegetett kollégáiddal, amelyben szintén potenciálisan biológiai eredetű elváltozásokra mutattok rá, tehát ha úgy tetszik, közvetett marsi életnyomokra. Nyilvánvaló, hogy ez egy vitatott dolog, és ez egy rendkívüli állítások, rendkívüli bizonyítékokat igényelnek, ahogy ezt Carl Sagan mindig mondta. Na de azért erről mindenképp légy szíves, ejtsél néhány szót, hogy mi ez, és hogy hogyan lehet egyáltalán ilyen meteorit csiszolatokban, vékony csiszolatokban akár életre vagy életszerű folyamatokra utaló nyomokat keresni, és adott esetben találni. Hát én ezt a módszert Polgári Mártától ismertem meg, valaki behozott Nagykovácsiból egy frissen hullott
anyagdarabot, aminek a szövetében ezt meg lehetett találni. Ez most egy másik történet lenne, de a lényeges az, hogy akkoriban, nem tudom, diákkörösöm vagy diplomunkásom, aztán később Bécsbe doktorált a Gyolai Ildikó, magyarul ő vette észre ebben a marsi meteoritban is, illetve a közönséges, a Magyarországon hullott meteorit, a Knyahinyába, meg a Mócsiba, meg a Mezőmadarasiba, hogy ezekben is benne vannak azok a szövet szerkezetek, amiket csak ezerszeres nagyítású mikroszkópon lehet megvizsgálni. Most Polgári Márta földolgozta a magyarországi mangán kutatást, és rámutatott arra, hogy az a hatalmas ércmennyiség viszonylag rövid idő alatt készült el. Most a hétköznapi ember ezt nem mondja egy egyszerű bizonyítékot. Nagy mennyiség rövid idő alatt. Ez nem a geológiára jellemző. Jó, hát persze kitől egy vulkán arra, igen, de hogy egy ilyen üledékes típusú anyag átalakulás, mint amit a mangán ért esetében. Tehát ő teljesen földolgozta, és a ezerszeres nagyításnál megfigyelhető mikróbákkal tudta rekonstruálni. Azok ugye különböző átalakulásokat eredményeznek, az átalakulások ilyen laminált szerkezetet, váltakozó szerkezetet, szövetszerkezetet alakítanak ki, és más végtermékek is megjelennek, amikkel benne rekonstruálta azt a folyamatot, amiben a hatalmas értmennyiség rövid idő alatt. De az egy szóval a válasz, enzimgépek dolgoztak. Tehát a mikróbákban, bennünk is, azért zajlik sok különleges folyamat, mert bennünk ugye a sejtben működő csodálatos gépecskék, hát a földi eseményekhez képest villámgyorsan építik fel ezeket a molekulákat, alakítják át, hozzák létre, és ez volt az egyik ilyen magyarázat. De hadd térjek vissza az ALHA 84001-re. Ott, abban a vizsgálatban nagyon sok rétegben azt találták, hogy valamilyen módon átalakult anyagokat, vagy biofilmeknek is nevezték, akkor találtak bennük ugye magnetik kristályokat, amiket különböző típusú, hosszúságú füzérekben találtak. Éppen egy magyar származású kutató, Friedman Imre, emlékszem is, 2001-ben voltunk a NASA konferencián, akkor még a Johnson űrközpontban tartották, mert ez márciusban volt, azok a robbantások pedig szeptemberben voltak. Tehát akkor ott Friedman Imre tartott egy olyan előadást, hogy ezek a szemcsék, éppen mert olyan füzérbe vannak rendezve, ilyen magnetotaktikus baktériumokhoz hasonló szerkezetekből származhatnak, és az övé ilyen értelemben az egyetlen, hogy több hierarchia szinten, tehát vizsgálja a kalcium tartalmú ásványokba beágyazott magnetit kristályokat, amiknek a nyomán rekonstruál valami élő szerkezetet. A mi vizsgálataink éppen ezzel a sok emeletes egyszerre hasonlítással dolgozott, tehát sőt, megkértek a folyóiratba az Open Astronomy-ra, hogy írjuk ezt meg külön, hogy a mi módszerünk, meg az ALHA 84001-esek módszere, a McKay professzor, David McKay vezette ezt a csapat, hogy miben különbözik, miben más, és mi azt tudjuk mondani, hogy ugyanannak az anyagdarabnak vizsgáljuk meg a szövet szerkezetét ezerszeres nagyítással, aztán a különböző ásvány szerkezeteket finoman, ugye Raman spektroszkópiával, infravörös spektroszkópiával, és hát más adatokra támaszkodva az ehhez a mintákhoz tartozó ugye izotóp szerkezetet is. Tehát több emeleten lehetett egyszerre illeszteni ezeket, tehát ezek alapján mondtuk mi azt, hogy azok egészen biztosan élő eredetű anyagdarabkák, hiszen megvan még a megfigyelhető optikai fényben, ezerszeres nagyításban megfigyelhető mintázat. Ez a kulcsa, és ez az, amit igazából Polgár Márta is mindig mondja, hogy nehezen fogadnak el a cikkírásoknál, mert nem veszik a fáradtságot, és mindenki a gépekre hagyatkozik, amik csodálatosak, ugye, mikroszkópok, de ezt a vonzalatot nem tudják bemutatni, mert ez csak optikailag figyelhető meg, hogy ilyen, mint a borsó, hogyha kifejti az ember, sűrűn ott állnak egymás mellett azok a kis szemcsék, valami ilyen típusú mintázatokkal van átszőve
az egész meteorit, vagy egy-egy darab. Még a hold kőzetek között is találtunk ilyeneket a NASA készletben, mivel ez egy optikai vizsgálat. Ezzel két ilyen vizsgálatot lehetett végezni, még spektroszkópiát, mert ugye fedetlenek a csiszolatok, ilyet is csinálta a Hudoba kolléga, meg ezt az optikai vizsgálatot, ami az ezerszeres nagyítást jelenti. Tehát a vizsgálatokban a marsi meteoritek ezért is játszottak fontos szerepet, de ezért jó ez a sok párhuzam, hogy a holdi anyag az érkezik a Szaharába is, meg az összes sivatagba, óriási gyűjtemények keletkeznek, ahol tehetősebbek, ugye a svájciak, tudom, Ománba mentek egy nyáron, összegyűjtöttek 2-3 ezer ilyen meteoritot, aztán én is ezeket a konferenciákon hallottam, hogy amiket ezeket földolgozták. Tehát ma egész biztos, hogy ez az anyagvizsgálat a legjobb iskolája is annak, hogy ezt a sok emeletes anyagszerkezet szerveződést be lehessen mutatni. Egyébként ez valamilyen módon átmegy ezeknek a holdi anyagoknak a vizsgálatára is. Mondtad, hogy ezek olyan meteoritokban is találhatók, amelyek nem is feltétlenül nagy bolygóról származnak, hanem például, mit tudom én, kondrit meteoritokban, amik ilyen C-típusú kis bolygókból származnak, mondjuk, szenes kondritok, gondolom. Tele van élettel a naprendszer, vagy arról van szó, hogy ezek egy része utólag a földi szennyeződés keretében is belekerülhet ebbe a közepbe, vagy ez biztos egy korábbi időpontban történt, mielőtt már a Földre érkezett volna, hogy ez nagyon fontos kérdés, ezt nem erről mindenképp kell szólnunk, mert itt azért tényleg egy nagyon fontos állítás. Igen, a kabai meteoritban is találunk, és most volt ennek a mi akadémia albizottságunknak, a geonómia és planetológia albizottságnak egy szimpóziuma a víz szerepe a naprendszer anyagokban, vagy a víz szerepe a geonómiában és a planetológiában. És ebben én összefoglaltam olyan szempontból az eredetre való utalást, hogy elkészítettem ezt a szerkezeti hierarchiát, mondjuk 13 milliárd évvel ezelőttről, 10 milliárd vagy 8 milliárd évvel ezelőttről, meg a naprendszer születési korából. Milyen idős az univerzum? Hát most úgy tudjuk, hogy 15 milliárd éves. Mennyi idős a Föld-Hold rendszer, ahol ezeket találjuk? Ez mondjuk 5 milliárd év. Egy harmada az az idő, hát a kétharmad idő alatt, mivel a szén-nitrogén-oxigént hamar legyártják a csillagok, sokkal több ideje volt az életnek ilyen bonyolultabb gépezetekig fölépülnie, mint az egysejtű mikrobák akár. Tehát nem lehet belesűríteni azt a fejlődés történetet, amit aztán itt a Földön látunk az egysejtűektől. Akkor lehet érteni, hogyha már ezek valamilyen értelemben beáramlottak. Na de hát ilyen a naprendszer keletkezés modellje is, mert hiszen nem minden került a nap közelébe és izzott át, és alakult, és párolgott. Már ugye amikor a 75-ös évben, azt hiszem, vagy 74-ben kijött ez a Lévis-Barsai féle modell, amelyik lehet, hogy korábban megszületett már, 72-ben Grossmannéknál, de a lényeg az, hogy a naprendszer ásványi nyersanyag készletét a naptól távolodva lehűlő kozmikus elemgyakoriságú gázködből vezették le. Ez pont olyan, mint a magmás kristályosodás, csak gázködben. Milyen ásványokat kell sorba raknunk a naptól távolodva ahhoz, hogy megkapjuk az átlagos összetételét a bolygóknak. Az átlagos összetételt a belső részeken, ugye a nagy tűzálló ásványok és a fémes vas. Fémes vasnika az nagyon hamar kicsapódik, de hát ez belekeveredik persze ezekbe a belső bolygóba, tehát ezekben ugye átlagosan 5 gram per köbcentiméter átlag sűrűség. Kifelé haladva azonban, amikor eljut az ember a Jupiter tartományaig, ott viszont hát a szilikátokon áthaladva és a vizes szilikátokkal mondjuk elhatárolva, ott van egy pirítzóna, egy ilyen vasszulfidzóna, és utána a jegek. Hát a külső naprendszerben már a jegek alkotják, tehát a jegek azok, meg az összes többi is nem biztos, hogy kicsapódtak a gázködből, lehet, hogy azok föl sem melegedtek. Ha föl sem melegedtek, akkor a mikrobiális anyag az egész külső naprendszerben
el lehet szórva mindenütt, mint ahogy azt is találjuk, hogy a konditokban is benne van. Hát a konditok is, ha nem is a Jupiter távolsága, de a Mars és a Jupiter körüli zónából érkeznek, és hát persze vannak olyan kis bolygópályák, amik kinyúlnak messzire. Magyarul igenis természetes lehetőség az, hogy a hűvös naprendszerben megőrződtek ezek a mikróbák, és bekeveredhettek még utólag is a Marsnak a felszínére, a Hold felszínére, és hát nyilván a Föld is telítve volt ezekkel, és amikor át volt ízva a felszíne, azt követően is már, amikor lehűlt, a külső, ugye ez a pánspermia elmélet tulajdonképpen, hogy kívülről lett beszállítva, na de ez most már meg is figyelhető, csak ezerszeres nagyítással kell figyelni a különböző kozmikus anyagokat. Tehát tulajdonképpen ennek a mi kis csoportunknak ez az igazi újdonsága, és hogy ezeké is mennyit éveken át küzdöttünk a különböző folyóiratoknál a közléssel, mert nincsenek emberek, akik több hierarchia szintet egyszerre át tudnának tekinteni. Mi viszont ugye hát ezt a módszert régóta is sok mindenre alkalmazzuk, és hát tulajdonképpen mindenütt, ahol látunk szerveződést a világban, még az ipar is így szerveződik, meg a társadalom, meg a műszaki rendszerek. Hát azok is állandóan a kisebb egységekből épülnek össze. Egy húsdarálót, ha összerakok, abban is van tölcsér, van ugye ez a kés sorozat, ami ugye megszabdalja a húst, de van a rászállító tengely, amit úgy hívnak, hogy archimédeszi csavar, vagy archimédeszi csiga, aztán tekerés. Tehát ilyen alapelemekből van összerakva. Nyilván nem egy bonyolult gép, de hogyha rájövök, hogy ez ezekből van összetéve, akkor én is tudok esetleg ilyeneket csinálni, de elmegy az ember az újkőkorba, már lát olyan edényeket, hogy ilyen mastag falat csináltak, ami az egyik fele nyitott, oda alá betették a tüzet, a felső része pedig egy edény. Tehát egy edény plusz tűzhely kombinációt egybeépítettek az újkőkorba. Tehát az elemeknek az összeépítése az bizony nagyon régóta elkezdődött az emberiség történetében, és hát ugyanezt látjuk persze a nyelvben is. Azok a folyamatok, amik létrehozzák a holdkőzeteket, azok valamilyen módon megjelennek az ipari termelésben is. Tehát ez volt egy nagyon érdekes szál, még a NASA-nak is, hogy mi ipari anyagokkal tudtuk összehasonlítani, és ipari folyamatokkal. Mert hát végül is miben különbözik egy breccsa képződés a kerámiaipartól? Hát ott is ott megdarálják jobban, mint ahogy a becsapódás, bár nem biztos, hogy minden szempontból. Tehát a kerámia becsapódási iparral párzamos. A bazalt? Hát a bazalt szövetének a lényege, hogy a lehűtés sebessége határozza meg, hogy milyen lesz a szövete. Hát ez a földi iparágban az acéloknál fordul elő, a rengeteg ötvözőt a szövet szerkezet kialakítása céljából hasonlítják össze. Tehát ugye ez is ugyanaz, mint a honvejőr építés, hogy itt van egy ipari folyamat, és itt van egy tanulási folyamat. Hát mennyivel szórakoztatóbb, ja, hát a Hold is így készült, hát mi is csináljunk egy becsapódásra, mit tudom én, menjünk el olyan kráterhez, ahol ilyen van, és a Földön is vannak becsapódási kráterek. Tehát igazából ez a része a folyamatnak szintén érdekes, hogy ipari anyagokkal hasonlítottuk össze. Úgyhogy majd egy későbbi beszélgetés folyamán ezeket is földolgozhatjuk, csak ezt szerettem volna még elmondani vele kapcsolatban. Így van, hát ez nagyon jó, és egyébként még ajánlom a hallgatóknak, hogy tartottál te egy előadást, ami a YouTube-on is megtekinthető, ami a Mindenki Akadémiája című közszolgálati tévéműsorban volt, ami az M5-ön ment le, amiben még valaha még én is tartottam előadást egyébként, de a tiéd az kifejezetten érdekes, és pontosan ezekről szól, hogy ilyen ipari folyamatokban összeálló ilyen dolgok, például kerámiaipar holdkőzetekkel hogyan hozható párhuzamba, ez is egy nagyon érdekes gondolatmenet, úgyhogy ennek a megtekintését is ajánljuk a hallgatóknak. Hát sajnos azonban az adás időnk véget ért, úgyhogy még egyszer köszönöm Bérci Szanisztónak a nagyon tartalmas beszélgetést, és a kedves hallgatókkal pedig 2 hét múlva találkozunk, amikor újra lesz szokolébresztő. Addig is mindenki érezze jól magát, és mindenkinek jó napot és jó hetet kívánok. Sziasztok! Nem volt elég a tudományból és a fantasztikumból? Olvasd a parallaxis.emtv.hu, lájkold a Facebook oldalunkat, nézd a YouTube csatornánkat, és hallgasd a szokolébresztőt a Tilos Rádióban. Hamarosan jön a következő rész.